No homo. Take it easy. Relax. Take it easy. Egy hóember. Te vagy a csodálatos hóember? Mozog, úgyhogy az. Jelentem. Ja, melyik hibrid? Hát én elvileg Hufflepuffos. Hol lehet megnézni, faszom? Ami a izébe jön ki. A bejárata az egy ilyen boros hordó. Az összesben. Én egyszerre vagyok mindegyik. Átszázza. Igen, akkor jó, akkor nem vagyok teljesen komplett idióta. Mert amúgy nem vagyok egy hatalmas Harry Potter fan, amúgy imádtam az összes filmet, ami volt eddig, mert végignéztem már kétszer mindet. De, ja, vagy... Szevasz, Sebastian, mit tudtál meg a könyvből? What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Hát... It was hard to do, but casting Crucio nem bánunk meg semmit. Főleg nem a Dark Magic-et. Because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse. Ja, amúgy az a cél, hogy mindegyik Dark Magic meglegyen, és... Precisely. I plan to search for this relic. Azt fogom but I don't think we használni. should tell anyone. Especially Ominous. He wouldn't understand. Az a helyzet, bármikor ezt mondtam, hogy nem mondom el, megtartom a titkot, és nem mondom el Ominousnak, az instant első pillanat, ti titkoltok valamit. Mit titkoltok? Ez volt. Konkrétan feliratkoztam el, levonta a pénzt, jött az e-mail is. Ne! Amúgy én se látok Activity Feedbe semmit. Ne bassz. És komolyan. Szét basz az idegettől szartól. Imádom! Imádom! Azt meg kell néznem sajnos, mert amúgy alapon, mikor YouTube-on, mikor a PC-n streamelek, azzal sosincs baj. Van hang, van minden. De itt, ennél nem tudom miért nincs. Valamiért nincs. Pedig be van rakva, látszik is. Egy pillanat. Jó van, nem mondunk egy kurva mondatot sem. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Sőt, még a subscriberöknél se írja, hogy 5 lenne, mert 4-en voltak eddig is. Nem tudom. Na, mit mondtam? Az első pillanatban itt lesz, és mindjárt... Mondtam. Ez a gyerek geci vak, de bazd meg mindenhol füle van, tehát hogy most ez... Geci. De ahogy nagyon szépen köszönöm, haver. Nagyon rendes tőled. Nem tudom, mi a fasz van. Kurva gáz, utálom az életemet. Lehet-e fötözni? És még mindig nem. Na, és akkor most talk to Ominous, és akkor... Nem történt semmi. Ah. You knew I wouldn't agree with this. Sziszeg. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors.
Spent nearly every waking moment in the cellar library. Noses buried in books. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was too late. Their parents had Ne, amikor letesztelem, itt van. defect the lamp in the cellar. Hang az nincs, azt aláírom. Valamiért. They had no magic yet. What a horrible story. It is. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spell book. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. Úristen, köszi Hegyiboci! Úristen, nagyon szépen köszönöm, nagyon rendes tőled. Amúgy nem látom ám azt viszét se. It would mean a lot. Nem tudom, amikor így nézem. Most volt hang? Nekem nem volt. Kajak, volt hang? Én ezt miért nem hallottam? Mondjuk én nem bánom, mert én nem szeretem, de... Volt. The fuck? Kicsi hangos. De ez miből szól, bazd meg? Mert az alerta alapjárattól le van húzva amúgy. Ja, jó van. De minden esetre köszi Sanyi. Szabad sanyizni. Nagyon szépen köszönöm. Nem tudom. Hát valami nem oké. Elmondom neked, most kapaszkodj. Megint kaptam egy e-mailt az OTP-től, be kell mennem kurvára. Új fiókot, teljes új fiókot nyitni, mert most már másodszorra próbál... Negyedszerre kaptam olyan levelet, hogy 180 000-től lefele 60 000-ig, vagy 10-szer megpróbáltak az egyik kártyámról pénzt levonni. Azt a Twitch-en keresztül. Amerikából, nem tudom, mi a fasz. Ez megint... Hát oké, de még... Tehát az izén se volt. Mi az? A follow után se volt. Na, csak eszembe jutott, geci. Mert azt is néztem, vagy megnézem mindjárt. Kurva anyád, bocs. Ebben megint lépjek be? Ez a Streamlabs, geci. Pedig ez eddig nagyon jól működött. Jó, ezeket, igen, a diffindót megcsináljuk. Na, nálam ennél se volt, de pedig itt, úristen, ez a izém. Ennél mondjuk csinálhatnánk valami jobbat. Pedig az is ott van. Volt hang? Volt Let's Do It? Ja persze, hogy nem hallom, de hülye vagyok! Édes Isten fasza, hogy lehetek ekkora retardált? Hát a vagy a monitorban van bedugva izém a fejesem. Ha hogy a faszba hallanám? Isten, úristen geci. Hát most rendesen rommá égtem. Úristen, bazd meg, te jó ég. És ez már nem az első, hogy így faszért nem hallom a dolgokat ilyenkor. Persze, hogy nem hallom, bazd meg. Mert az a baj, hogy gondolom kéne valami keverő, vagy a fasz tudja, nem tudom, mert amikor PS-en játszok és össze van dugva, akkor
Nem tudom, hogy rá tudnám bedugni a hangkártyát a PS-re. Ja, majd megnézzük. Az Invisibility Potion nem szedtem össze. Fuck. Mehetünk vissza, az meg kapkodni kell, geszi. Közben már máshol jár az agyam. Jó lenne valami izéket is csinálni. Aj, bazd meg. Na mindegy. Ja, megnézzük. Megnézzük kettesbe. Kettesbe szexin. Még mindig erre van. Igen. És most mehetünk. Jaj, bocsi Sanyi, hogy sokba kiér. De nagyon szépen köszi. Tök mindegy igazából mára. Csak az, hogy... Most nem tudom, mi volt? Vagy miért történik ez? Amúgy régen a... Murcnál és a Zsarmnál is volt ilyen... De már csak a gondolata is azzal tölt el, hogy köszönöm. Nem tudok beszélni, basszeg agyvérzés. Yes. Oké. Hirtelen nekik állítólag megoldják. Jó van. Hát köszönöm szépen. És sorry. Nem tudom mi a picsa. De nagyon szépen köszönöm. Nagyon rendes vagy. Te vagy a legjobb Sanyi, akit ismertem eddig. Eskü. No joke. Ismertem más Sanyit? Fasz. Ja, de igen. Ja. Hoppá. Igen, tudok egy másikat. Mindegy. Akkor is te vagy a legjobb. Ja, hogy ez a Thunderbrew Potion, ez konkrétan itt villámokat szord, de durva. Nem tudtam elképzelni, nem olvastam el, hogy amúgy. Ide kell jönni. Nagyon jó kijelölte nekem már kell. Ja, akkor ez. Szia, Sharpoff. Éles profi. Éles prof. I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Cummings, huh? Well, I don't know about meticulous, but I did as I was asked. I'd advised doing more than the bare minimum if you want to hone your skills as quickly as possible. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Easy. Most már megvan az összes piros. Ugye? Igen. Lényegében 3 darab spell maradtam, hogy de durva. Mutasd még egyszer. Na ezt azért kipróbáljuk. Bár nagyon szeretem a nem a bombárdát, a konfringót. John Muffin! Hát de cuki vagy, köszönjük szépen a giftedet. A 4. giftet, VTF. Köszi szépen, hogy giftet ér Sanyinak egyet. Hát ezt megengedi. Hát ez az, ugye? Aj, de az meg nincsen izénk, nincsen badge-ünk. Azt meg kell csinálni, bazzeg azt is minél előbb. Megkérem a drágámat, hogy valaki, vagy egy kicsit. Azt hitted, hogy tossátok ilyet. Amúgy nagyon brutál hangos. Nagyon brutál hangos volt. Azt kérdezem már. Nem tudom, hogy a színek között... Ez nem? Jó. Nem tudom, hogy... Mert nem akarom, hogy üvölcsön, csak ugye nem hallom most, úgyhogy nekem igazából mindegy. Very good.
Sénó meg az igen. De nem tudom az, amit csináljak. For your sake and it's a Oh. pleasure to have a student who actually heeds instruction. Ezt a kurva! Imádom. Ez hogy csak 21-es vagyok, a fasz. Na, quest again. Speak with Imad Reyes. Friend indeed. Gondolom beszélni kéne vele. Mennyi van az inventoryban? Ilyen disguise, gúzgenyó. 4. Még 5 kell, wow. 2 hete Blink 182-t hallgatok. Hát mert jó banda az hiszem. Ez kurva jó kis banda. És szeretem őket. Ja, mondjuk mostanában meg nem tudom, mostanában megint ilyen rockosabb, metálosabb zenét hallgatok. Nem tudom, hogy annyira random, hogy én mit hallgatok. Ez hihetetlen. Van új számuk? Fuck? Mondjuk arra nem tudtam. Szóval nem sikerült eldönteni még mindig. De tudom, mit akarok csinálni, még vissza kell menni ide fejleszteni a ruháit. Hadd ne olvassam be, léci. Toad Warts. Akkor azt lehet tudnánk szerezni. Ja, nem. Ez. Ide tudunk rakni 2-eset. Mi? Nincs FT Bricko Federer, bazzeg, kurva, picsába. Wooper Feder. Van bent rate, ja. Oké. És, ja, de ez, igen. Ezt tudok, ja, ez új. Mi van nálam? Hoppá. Menjünk át. Ezért nem idegesítő ez a játékban amúgy. Csak az bassza fel az agyam, hogy ezzel kell foglalkoznom, hogy tudjak fejleszteni magamon, és ez kicsit szerintem hosszú idő. Figyelj, én ezt tényleg kiszedem. Everything's all right now. Ja, de még mindig... Na várjál, akkor azt én nem értem most. Species... Ez mind... Ja... Hogy lehet fejleszteni azt, hogy több izé legyen? Megsimogok. Új album októberben? Mi ez a show pop-up? Nem telepítetted az SSD-n. Mi vagy? Csúr? Mi? Slow pop-up. Micsoda? Hármat kaptunk, az fassa. Persona 5, hát ez egyértelmű mi. Ez bullshit. Ez a legrosszabb kérdés, amit feltehettél szerintem. Amúgy mert azzal még én is játszanék, eskü. Mi volt a másik, amit behoztunk? Ja, ez. Nem értettem. Múlc majd kikapta a teáterőt. Nem tudom, jelenleg próbálom összekaparni a gondolataim, hogy mi a fasz kéne csinálnom itt, hogy itt próbálkozok valamit. Csöp. Settle yourself. I mean you no harm. Berakunk egy ilyet, tesztrát.
Tesztrában mit kapunk? Indítottam is Personát. És elvesztettük. Az összes kibaszott idő. És bebuggolt. Nem. Azt hittem bebuggolt hirtelen. Na mindegy. Szevasztok! Szeretnéd csatlakozni a hegyi hivatalos Discord szervezethez és közösségbe tartozni, akkor klikk! Én sem. Melyik? Ja, azt hittem az enyém, bazen, ne ijeszteges, geci. Ez nem rossz. Ezt nem tudom. Ez se. Ez se. Alapot tudom. 3-as! Easy. Fully upgrade. Grepon Horn. Csak az kéne, bazd meg. Hihetetlen. Hihetetlen. De úristen! Ezen meg 1-es trait van, mikor 3-as is lehet. Lehet, csak nincs hozzá cucc. De amúgy ez jó lenne. Várjál. Jó. Így. Igen, most írnak, hogy megyek egy csíketőzni. És mész? Just ask. Miért ide jövök? Quest-be akartam menni. Oh, no, bro. Ne menjél már. Minek? Minek az oda? Experience kapnék. Ezt nem tudom, hogy akarom csinálni valaha. Ezeket is össze kéne szedni, bazdmeg. Tegnapi után megy. Szét fogja baszni az új egeret. Az a baj, ezt elképzeltem, hogy beleállítja a monitorba az egeret. Jó, Istenem. A női férfi. Hello, Sorona. I received your owl. Mondjuk, hogy már egy ideje elküldte Hello, my ezt. friend. Did you ever find Lodgog? I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favor for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I've actually met Mrs. Sprottle. I recently spoke with her about her friend Claire Beaumont. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the blog's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. I'm here, bro. I know. Why does Mrs. Sprottle keep a Te supply vagy a of kedvenc Wiggenweld potion Janzsó. on hand? Na jó, de jó, de jó, de lehet nem hallottam mondjuk, hogy... Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity. What with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Nem mondd el neki. Where did you leave your boy? Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Not surprised! Imagine what's in there. Probably terribly theatrical. Hát na. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy.
Aiden was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Azonnal. Röfögnek, bazd meg. Mi az anyád? Hol van ez, bad? Hol van? Hányni készülnék, bazd meg. Daily Prophet! Öj! Nem lépek szintet, geci, hát már... Ott van még egy... Akio! Ne! Gyerünk! Nem lép szintet, ez a szar! Még mindig nem lehet. Ha mondjuk mi lenne, ha megnézném, bazd meg. De nem azt mondta, hogy Hogsmeade-nek az északi rész? Kurva anyád, vördme. Azt futkozok, mint egy fogyatékos, bazd meg. Hú, kéne főzöm még egy kávét az agyalkom. Mondta a Móricam, hogy tényleg, hogy mik a terveitek. Azonnal Miss Prothol, csak lootolok. Egy másodpercet kérek. És már jövök is. Forward domination az. Hát a nagyobb plan az jobb lenne, mint az, amit mondott, de... Hát most azt... Na jó, van, beszélgessünk. Azt hiszem nekem egyszer segítettem. Ja. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aiden used to collect Horklumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Brottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some Horklumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aiden took ill when he was collecting Horklumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather Horklumps and collect the box of letters there. Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she like? Oh, goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year. Amúgy tudod, de mihez jött meg olyan nagyon a kedvem. Talented group. Her friend Mostanában játszottam IRPG-ket. Vagy hát egyet a PS-en. Amikor Tamaránál voltam. Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. A Final Fantasy-ra. Final Fantasy 8. I included a letter Sirona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Nem ártan? Thank you, Mrs. Sprottle. Thank Legal. you. I'll be here if you are able to collect those tudom, Horklumps. I and the vendors I help would greatly PS1-est. appreciate it. No, hát megvan a 7-nek az első része amúgy. Hope they know what. Csöp. Ezeket imádom amúgy.
should prove useful once the sun's down. At night. Jó, hát logikus. Here's one of those tables Az Professor eredetin Shaw nem mentioned. játszottam. Hát, ja, azon nem. Az... Easy. Leo. A messzi. Haha! Visszamegyünk nappalra. Nem tudom miért, csak miért ne. Likely this astronomy table will be best used when it's dark. Ja, ezért akarom. Talent pointot. Elkölteni. Defeating curse and resist some of your health. Hát amúgy nem rossz. Mik vannak még? Spells. Ez nem rossz. Várjál, van Diffindo. Hát ezt most hogy mondjak erre nemet. Ja, ez mi volt? Ja, igen a... ez jobban néz ki, ezt tetszik. Ja, jó. Jaj, mehetünk egy dungeonbe. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Nem baj, ha van ez is. Horklump Hollow. Hollow. All clumps to Mrs. Sprottle, but I still need to visit the Olaxilonus cave to leather. find- Better have a look around. See about the hall clumps and the box of letters. Revelio. That's all the hall clumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Oké. Majdnem. Revelio. Wait. Még visszamegyek azért. Várjál, lecsúszok, az nem jó. Ne! Várjál. Most jó kibasztam magammal át. Mert akkor mégis kimegyek. Either I'll have to fight that troll, Fasz! or avoid it altogether. A kurva anyád. Ez miért nem megy?
Troll buggies. Close one. Revelio. Easy. Amúgy. Just saying. Ó, hát akkor erre kellett jönni, he? Ezt már nem láttam. Most az megint hova vezet? Mert ott is vannak cuccok. Üdes picsába már. Jaj, de megijedtem. De jó. Revelio. Érdemes a Sebastian szállat megcsinálni hamarabb a gyilkos állatok miatt, az ilyen orkok meg egy ellenfelek ellen a best. Ja, amúgy tervben van, hogy... Ó, nem Akio, hülye vagyok, de is nem farma. Dipózó. Revelio. Láda. Láda nyitás, hát bazen minden van itt. Ja igen, amint amúgy Sebastianos küldi, jön az instant amúgy. Szinte azért meg is lett tegnap a Crucio is, hál' Isten. Úgyhogy minden baba. Minden baba. Nyomjuk neki 1000-rel. Jó, hát én ezeket most nem fogom elolvasni. This must be Sorona's box of letters. I should take this box. I think that's everything. De amúgy elhiszem, amúgy, hogy... Meg hát ugye alapjáraton is biztos, mivel Dark Magic pont jobb mindenki ellen alapjáraton, I guess. Vagy azt tudja. Jaj, menj főfelé. Harry Potter zenét akartam nyányogni, de nem sikerült. Jaj, nem. Tényleg. Ja, ma oda megyünk vissza Hogsmeade-be. De megvan még a Moritznak az egere? Ja, most bejelöltem valami random izét. Persze, hogy a World Map-ben, bassz meg. Amúgy kipróbáltad azt az egeret? Hello, Sorona. Még, de nincs I have jó good kedve news. már. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some horcrux. Kivel játszik, amúgy kikkel játszik. And I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. Ficit fogtad. One of the letters mentions Quidditch practice. Kurva Did you könnyű. play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Ó, játékban Nothing nem like the lett feeling of catching the Quidditch. golden snitch when Tök your team's szomorúan down by van, én tök 140 szomorú points. voltam. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. Hát nekem I mondod. missed cheering for Ravenclaw. Jó, megpicsáztuk volna a Ravenclaw-t amúgy. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlick? Szétkaptuk It volna is. őket. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience csak to be an nézett, amikor invaluable emelte. teacher. To borrow a phrase Hát from most már én is Mirabelle, kíváncsi vagyok it's a amúgy, joy csak to see anyone blossom, but spórolni kell a particularly benzinen, one who úgyhogy most nem doubted hiszem, they hogy ever lemegyek. would. Meg holnap nem is érek rá egész nap, baszki. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aiden. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand.
and not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through Which Red Bull's Well. team. got me through some challenging times, to put it mildly. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Hogy Ferrari Don't know nem what I'd megy have done jól. without her and Aiden. Thank you again for helping her and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Igazán nincs mit. Oké. Ez is megvan. Ezen gondolkodtam, ez a Demiguise-os, Dr. Dick. Nézzük meg. És lerendezzük azt a büdös kurva élet. Ma bocsánat. Ezt gondolom, azt hiszem az a fal mögé dobott be? Nem, jó, olyan vagyok. Hello, Adelaide. I received your owl. Thank you for coming. You see, my uncle Roland is a metal trader who's quite well known in the goblin community. He normally sends me owls every week when he's on his business travels. In his last owl, he alluded to dealings with those radical goblins, Ranrock's loyalists. Ajjaj. It's been ages since that owl and I'm worried. What with the troll attack on Hogsmeade and the rumours that goblins may have been involved. Well, Ő még I'm a scared of the worst. trollatakról beszél Should I be Hogsmeade-ba, worried az már about nem my mosó. uncle, or am I overthinking this? I think you're right to be concerned, Adelaide. Your uncle may be in trouble. You're much more understanding than Professor Jó fej Weasley. voltam, még She jobban had on the phone to beletettem look az for him izét, and forbade parát. me from leaving the grounds. She's convinced he can handle himself, but I can't concentrate on anything until I know he's all right. Could you try to find out for me? From what I hear, you're almost as adventurous as Uncle Roland. I'll try and look into it for you, Adelaide. Thank you. He's very thorough in his record keeping, notes all his trades in a journal, makes maps. In fact, in his last owl, he drew me a map of his next stop. He planned to set up camp north of here. I do hope you're able to find out where he is. Thank you again for any help you can provide. Azt nem én voltam, hogy a napotok Roland would never leave me to work. emberek, bahátaim, a hómaiak. Keys are back. Aren't they brilliant? Ja, ez is izé. Jó, majd... Otthon voltatok mindketten? Vagy hárman, ha még Sanyit, vagy te is nyugodtan. She seems very worried. Mesélj valamit. Adelaide mentioned her uncle's camp may be near Brockborough, past the river. Kár volt munkájára menni ma. Hát akkor... Hát legalább el voltál, meg nem... De Móricz az elment, azt tudom izélni. Szabira, de te, hogy nem. Hétkor végeztem minden. Az igaz. Could this be Mr. Oakes' campsite? Ranrock's loyalist. What have we here? Have a shop in the... Who's there? Glacius! I won't wait. Glacius! Expelliarmus! Now to find out what happened here. Ambush. Nem szoktunk hatalmas ambushokat csinálni amúgy, mert... Instant izé. Berepülök a faszba. What? Egy pillanat. Na mindjárt. Szóval... Revelio.
Mr. Oakes' trade journal. Adelaide said that her uncle kept notes of his trades, maps. Perhaps his landmarks were ez most... Délnyugatra. Szabi, hát azt tudja. Nem tudom milyen nap lesz. Ja, hát most... Hát figyelj, most ez jobb, mint hogyha izé lenne. Ja, nem vagyok jó. This looks intriguing. A izébe, tehát én a térképeket élőbe is. Tehát most odaadnának egy térképet, hogy tessék, oda kell menni. Itt a térkép. Az első pillanatban rossz helyre mennék, rossz irányba fordulnék be az így. Hát na. Többet adott. És nem azt kimaxoltam egyet? Hát... Oké, most... De valószínűleg jobb lesz, úgyis felfejlesztjük majd. Csak ezért megint nem értem, ott szenvedsz az állatokkal, bazd meg. Befogod őket, elhozod, simogatod, eteted, leszeded, mit tudom én, bla bla bla. Azt akkor fölfejleszted, és akkor egy véletlenül megtalálok egy barlangot, az instant találok egy jobb cuccot. Most annyi, hogy ugye kevesebb lenne az offense-en, majd megnézzük először, hogy mennyire északfelé elmenni, de hát én ezt kinézem magamból. No, nem viccelek, na. Hogy folyó mellett megy ez, vagy mi a fasz? Azért nem szeretem ezeket. Off-streamben csináltam a másikakon még ilyet, de mert ott volt idő, most ilyenkor meg nem szeretek ezekkel baszakodni, őszintén szóval. Megnézem a mapot, de most... De a Resident Evil-öket hogy ki akarom tolni majd. Nagyon is szeretem őket. A 4-en játszottam, nem tudom mikor. Az jó volt, azt imádtam. Az kibaszott jó volt az a game. Aha, a remake-et. Ennyire észak... Ja, igen. A remake-et. Figyelj, itt van egy bandit camp, biztos, hogy nem az. Neked is a kedvenced? Na, szuper. Ez kurva jó amúgy. Nem voltam nagy Resident Evil, és aztán valamire elkezdtem, mert aztán még a Pistit néztem, a VR Pistit. Aztán megjött a kedvem hozzá nekem is. Sőt, nem! Én a régit nem a remake-et játszottam, a régit játszottam, én hülye vagyok, most jut eszembe. Én a régit játszottam, nem a... Akkor az piros volt. A szintévesztő kurva egemet. Anyád valaga. Köcsög gyerek. Ja, az amúgy biztos nem az a camp volt. Pisti, este sajnosabb vagy az idegbeteg. Az idegbeteg. Legfőképp az idegbeteg. Pisti, a másik a Jani, ugye?
most lehet, ezt nem csinálom meg, bazd meg, mert a faszom tudja. Nem Spider Lart. Nem. Már Rachel. Na, azt nem nézném. Ha fizetnének sem, nagyon idegesítő. A másik srác nagyon szimpi, tök kedves, vicces. Ja, igen. Ja, amúgy nem tudom. Én megnézem mindkettőt, nem mindig. De... Nem tudom. Nem tudom. Én ezeket hú, de utálom ezeket. Lehet megnézem egyszer. Hogy mi a faszom. Az a baj, hogy innen tehát még a... Nem. Mert nincs is messze tőle amúgy. Tehát nem kéne, hogy messze legyen. De egy sárkány. De hova? Várjál, mert mi? Ez egy bandit camp kéne legyen, nem? Revelio. Jó, leszarom. Mindegy. Menjünk a faszomba. Már ennek így nincs értelme. Majd egyszer. Ja, azt hiszem pont ezt se tudom megcsinálni, mert ja, a mappot kéne használni, igen. Azért nem tudtam sosem megcsinálni. Sohasem sem. Beszélünk ezzel. Az ott volt a főtéren? Aj, szépen. Vagy nem? Ki a faszom volt ott? Mi a pöcsö? Szevasz testvérem, te ki vagy? Hello. Szia. Viszlát. Cső. Nagyon vicces vagyok, nagyon magam is nagyon rögtetem. Annyira nevetek, hogy ugye beszarok. Woohoo! Várjál, egy dolgot akartam még nézni, mert hogy ide akarok jönni gyors. Úgy. A Flu Flame-et beaktiváljuk. A Flu Flame-et. Amúgy csinálj, neked milyen volt a napod eddig? Mi úgy csináltál? Aktiváld már, betekret. You'll enjoy your time in Irondale. Csöp. Jaj, ez a repülős lesz. Íj, bazd meg. Here we are. Mr. Weeks wasn't wrong about the mountain views. If it isn't the fastest Hufflepuff. Hufflepuff. I'm Hello, a Imelda. Hufflepuff. So, another trial? Of course it's another trial. And you'd better be taking part. Szabin vagyok szerdától, úgyhogy nem sok minden. Soriztam, koszkultam, sulizok is meló mellett. Na, mit tanulsz? De amúgy legalább pihentél egyet is. Does this mean you've changed your mind about me? Well, you're a step up from the good-for-nothings who usually challenge me. While they sit around and hope to be the best, I put in hours of practice. No one sets records by wishing for them. And I need strong competition Én to is stay on gondolkodok top of egy-két my dologban. game. Are you going to meló try to mellett. beat my flying record or not? I'm ready to fly. Finally, a decent challenge. Hú, na, most jön az agyfasz. Az.
I'd say that was acceptable. Azaz! Jaj. Now that's more like it. And the lights out and away we go. I'm a stupid sandwich. Idiot. Na mindegy. Brilliant. Aj, ez a kezelés, bazd meg. 20 ring van? Te jó ég. Brilliant. Jesus. Azonnal olvasom. Láttam, hogy felugrott valamit a chat ablak. Nem tudom megszokni, bazd meg ezt, hogy... Made it. De jó vagy! Remélem most merülsz le, te kretén. Na, bocsánat. Brilliant. Brilliant. I'm getting the hang of this. Bocs. Lecsúszik az ujjam a kontrollerrel. Easy. This is rather fun. Szakásnak tanulok első suliba, másfél éves. Na, jó van, hát akkor kitartás, meg sok sikert hozzá. Én izén gondolkodtam, most kaptam is egy e-mailt, csak elfelejtettem jelezni, hogy elmegyek. Hát el fogok menni a kosárlabda bírói edzés. Ugyan. Én köszönöm, hogy egyáltalán itt vagy amúgy. És bírod ezt nézni. Effek van 10-20 percet warning után. Jó, köszi. You've improved, I must admit. That was a bloody good run. A bloody. Careful. Tényleg, de nem akarsz jönni izén? Kosárlabda bírónak. And some people get put out about it. Sounds like you're speaking from experience. Yes, well, I am. Anyway, you didn't do abysmally. I can't deny that. But you'll not have the same luck on the South Coast course. You said your reputation for talent put some people out. Like whom? If you must know. Hát én is annak mennék izé bírónak most. Lesz egy oktatás itt Vas megyében. Magyar James Harden. Pledged to fly every day. As my skill on a broom grew, rapidly I might add, Nerida suddenly didn't have time for flying practice. I tried to give her pointers, but she didn't have the natural ability I did. Clearly, she was jealous. Poor thing spends all her time now dawdling by the lake, obsessed with mer people. Won't even learn to swim. I refuse to downplay my talents to coddle someone else's fragile ego. Nem tudom, Anyway, I need to ready the next kosármeccseknek. Stop by when it's ready, if you can handle it. We'll see, won't we? Tudásoknak, hogy 2-3 méteres. Hát, hogyha jól csinálsz mindent, akkor egy idő után a itthoni nagy bajnokságban, gondolom. Csak hát ahhoz jónak kell lenni, I guess. To race this course again, visit the podium with the leaderboard, where you can start the race and check your time. Úristen, 5 másodperc el vagyok maradva. Rubyville nagyon megbaszott. Jó, mondjuk az elejét nagyon elrontottam, de most nekem ehhez nincs kedvem. Nem is fogom csinálni. Hugsmate-be vissza. Ja, most visszamegyünk oda a broomstick-es genyóba. Ja.